az Aliás. Vajon miért jön a faluba? Talán feleséget keres. Én ugyan nem mennék hozzá. Bolond vagy te, Darjonka. Nincs ez a lány, aki ne szeretne utcánél lenni. Gyöngyös, gyémántos szép ruhákat viselni. Száz termes tündöklő szép palotánba lakni. Főz és mosás helyett csillogó bálokba járni. Egész életedben, biztonságban és kényelemben élni. Ti tudjátok, én inkább elmegyek áfonyát szedni. Lássam, hogyan élnek az emberek a birodalmamban. Járuljatok olyan felséges színe elé. Nos, beszéljünk először az adóról. Felség, ebben az évben már háromszor szedted be az adót. Nocsak, elfelejtettem. Akkor beszéljünk a szörnyekről. Felség, parancsára a lakosságot fenyegető szörnyeket a hegyeken túlra üzték. Helyes. Akkor beszéljünk az ebédemről. Felség, a falu népe már várja óhajtásról. Készítsük a kaviáros blini, szoljankát és borcsot. Délszint stroganoffhozra illatos gombafásztéktorna és pirosti van. És végül orosz fénytortát és ámrizsos csúgótortát. Amíg elkészül, azt szundítok egy keveset. Fárasztó foglalkosság az uralkodás. Erre kegyeskedjen, felséged megvetette magát a lábát. Kérne csak a cár meg engem, sütnék, főznék egy nappal látéve, mindenkit jól lakhatnék birodalom szerte. Kérne csak a cár meg engem, szülne fonna gyors közöm, új ruhával a cár népét ellátnám bőségesen. Kérne csak a cár meg engem, esztendő sem telne bele. Aranyhő kisfiút ringatatna kedvesem. Még hogy a kedvesem. Kérülve lehetne az én kedvesem is. Vagy az enyém. Oly te zsenge szálvirágod, légy te a cárné, azt kívánok, és mire délre szállunk, szülj egy vasgyúró fiú. Hívjátok a papot, mi ma megtartjuk az esküvőt. Nagyra. Egy éve már, hogy növekszik az a répa a haribalról. Én
Végtelenül aggódok emiatt az íja miatt, Marjuska. Bizony, én is égtelenül aggódom. Sápadt is, sovány is, s hány jár beléje a lélek? Azt mondom, alig, hanem a leány van a dologban. Hány nap a dobozban? Akkor azt mondom én neked, Kuván, hogy ne hívj abba a dobozba. Elhallgassatok, naplopok! Íja, elvesztette még azt a három pihetollát is, ami a nagyanyjától maradt rá. Az volt az egyetlen emléke. Azért bánkódik annyira. Meghívott ez a legény? Parányi kis fiéket keres? Ahol annyi láttapos, biztosan bele kiporták a sárban. Az bizony hiába keresi. Az emléket fejében tartja az ember, vagy más biztonságos van, nem a sapkájába tűzve. Ne is kérdezd, Mášenka. Alig lett vége a fényes lakodalomnak, a cárevésnek sürgősen háborúba kellett indulnia. És míg ő hadaival győzelmet győzelemre halmozott, hírnak érkezett otthonról, de öröm helyett jól mit hozott. A cárnénak még hadban jártunk, gyermeke született. Csak hogy nem az aranyhajú fiú, ahogy ő ígérte, helyette egy torn szőnszülött félig kutya, félig béka, mint a bölcsőben léthatott. Ő felsége a hírt halván oly nagy haragra lobbant, hogy kiadta a parancsot. Zárják hordó belsébe, s vessék víz legmélyre a cárnét és a fattyút. Iván Cárevics! Mi történt másával? Leghatalmasabb voltam a világon, és most a legboldogtalanabb vagyok. Különös, de elég egyetlen embernek szembeszállni egy kegyetlen parancsal ahhoz, hogy mindenki, azok is, akik végrehajtották, még az is, aki kiadta, észrevegye, mennyire kegyetlen. Csoda, Isten, zörgetem! Morgok, szörnyűségesen! Sötét szálú fellegek! Kísérik a léptemet! Mindened az enyém lesz! Széttértek, ha nem adod! Széttértek, ha nem adod! A baba jaga! Bizony én, a végtelen orosz cseppék és rengeteg orosz erdő félelmetes boszorkája. Muszika, elfelejtettem a szörgyemet. Ha csak azt felejtetted volna, hogy a oktondi vasorló! Miért? Még mit felejtettem el? Becsukni a kunyom ajtaját? Ez megvan. Magammal hozni a bevásárló listát? Egy gránátalma, két tucat ásviskígyó tojás. Ez is megvan, szabad a gazda. Ó-ó, Ivánuska, szánom bánom, elhasadt a télnadrágom. Vagyis nem. Szóval, bocsika, nem volt szép dolog tőlem az a bukavica az alakutya békával. Mit fecsegez itt össze-vissza? Azt hittem, jó tréfa lesz, de nem csak felültél egy állének, hanem úgy beugrottál, hogy a szolgáit egy nyikkalás nélkül hordóba zárták az aranyhajú kisfiadat és a feleségedet. Micsoda? Nyugi! A babajaga soha senkinek nem engedelmeskedik. Kialáztam a mását és a babását. Felséges férjem, íme a gyermekünk. Másenka, meg tudsz nekem bocsátani?